Az éjjel hazafelé mentem, éreztem bársony nelszínok, és a szerőzködő lágy melegben tapsikoltak a jázminok. Nagy álmos dzsungel volt a lelkem, és hátak az utcán. Rám csapott, amiből eszméletem, nyelvem származik, és táplálkozni fog a közösség mely része görbecsorú anyatermészet férfitársaként él, komor munkahelyeken káromkodva, vagy itt töpreng az éj nagyodva mélyén a nemzeti nyomor. Ezernyi fajta népbetegség, szapora csecsemő halál, árvaság, Korai öregség, elmebaj, egyke és sivár bűn, öngyilkosság, lelkireszttség mely hitetlen csodára vár. Nem elegendő, hogy kitessék. Föl kéne szabadulni már. s a hozzáértő dolgozó nép okos gyülekezetében hányni vetni meg száz bajú? Az erőszak bűvöletében mit bány törvényhozó, hogy mind pusztul el szép fajunk. A földes úr, akinek sérvigemeltek tönköt gabonát, csákányosokkal puszta tért nyit, szétverett falut és tanyát. S a gondra bátor, okos férfit, ki védtem menthetlen honát, Mint állatot terelni értik, hogy válasszon bölcs honatját. Cicáznak a szép csendőrtollak, mosolyognak és szabatolnak, megírják, ki lesz a követ, hisz nyíltan dönt, ki ezer éve magával kötve, mint a kéve, sunyít vagy parancsot követ. Sokurunk nem volt reszcsekába, birtokát óvni ellenünk, és kitántorgott Amerikába másfél millió emberünk. Szíve szorult, rezgett a lába, acsargó habon tovatűnt, emlékezően és okádva, mint aki borba folyt be bűnt. Volt, aki úgy vérte, kolomb szól, s társa, ki tudta, bolontól pénzt, eztán sem lát a család. Múltunk mind össze van torlódva, és mint szorongó kivándorlókra, ránk is úgy vár az új világ. A munkásnak nem több a bére, mint amit maga kicsikart. Levesre telik, és kenyérre, és fröcsre, hogy csináljon ricsajt. Az ország nem kérdi, mi végre engedik meg a bajt, s miért nem a munkás védelmére gyámolítják a gyári Szövőlánc Szövőlány cukros ételekről álmodik, s nem tud kartelekről, s a szombaton kezébe nyomják a pénzt, s a büntetést levonják, kuncogak a krajcár. Ennyiért dolgoztál, nem épp semmiért retteg a szegénytől a gazdag, és a gazdagtól fél a szegény. Fortéjos félelem igazgat minket, s nem csalóka a remény. Nem adna jogot a parasztnak, kirág a paraszt kenyerén, s a summás sárgul, mint az asztag, de követelni nem serény. Ezer esztendő távolából, hátán kis batyuval, kilából a népségből a népfia hol lehet altiszt. Azt kutatja, hol ott a sírt, hol nyugszik atya, kellene megbotoznia. És mégis, magyarnak szám kivetve, lelkem sikoltva megriad. Édes hazám, fogadj szívedbe, hadd legyek hűséges fiad. Totyogjon, aki buksi medve láncol. nekem ezt nem szabad, költő vagyok. Szólj ügyészedre, ki ne tépje a tollamat. Adtál földmévest a tengernek. Adj emberséget az embernek, adj magyarságot a magyarnak, hogy mi ne legyünk német gyarmat. Hadd írjak szépet, jót. Nekem add meg boldogabb én.